A 108 egy szakrális kód, a teljesség száma. A kozmikus rendet jelképező minőség. Tudtad, hogy a nap átmérője 108-szor fér el a napföld távolságban? A hold átmérője pedig 108-szorosa a hold-föld távolságának. Makrokozmosz egyenlő a mikrokozmosszal, szoktam mondani. Ahogy kin, úgy benn. 108 energiacsatorna, azaz nádi fut össze a szívközpontban. 108 földi vágy az, amit az emberi tudat meghaladásra hív. 108 upanisád van számon tartva, a legősibb iratok közül a tudás teljességét szimbolizálják, és a málákon is nem véletlenül 108 szám van. A jogában 108 napüdvözletet gyakorlunk számunkra fontos napokon. Tisztulásként. Minden kör egy réteg, amit leteszünk. 108 mantrát ismétlünk, mert az ismétlés áthangolja az idegrendszert, lecsendesíti az elmét, és visszavezet a jelenbe. A 108 egy belső zarándoklat. Amikor végigérsz rajta, valami megváltozik. A saját gyakorlásomban minden napfordulókor 108 napüdvözletet végzek, és újabban 108 mantrát is. Ma a téli napfordulókor is. Te hogyan találkoztál a 108 erejével? Írd meg kommentben, és addig is tartsd jól magad!